Sziasztok, én Gábor vagyok, és ez pedig a Google legújabb szerzeménye, az Android 5.0, azaz Lollipop. Fontos tudni, hogy ez még nem a végleges kiadás, azt majd csak november közepén kapjuk meg, viszont ez az utolsó, már majdnem kész fejlesztői kiadás. Ettől függetlenül már most felrakhatjuk Nexus 5 vagy Nexus 7-es készülékeinkre, és láthatjuk, hogy a teljes felhasználói felületet újra dizájnolták. Méghozzá, nem is akárhogyan, lássuk. Teljes ráncfelvarráson esett át az értesítési rendszer. Most már személyre szabhatóak, és különböző idő szerint vagy prioritás szerint szűrhetőek. A gyors beállítások csempéi most már teljesen flat designban jelennek meg, és végre megjelent a zseblábak kibekapcsolása, a képernyő orientáció állítás, és aki rendelkezik Chromecast-tel, az már egy gombnyomással kiküldheti kedvenc tévéjére képernyőjének tartalmát. Nekem sajnos megjelent a színek invertálása kapcsoló is, miközben elég mélyen buheráltam a beállításokat. Ezt ne kapcsoljátok be, hogyha nincs rá szükségetek, mert onnantól kezdve sajnos még nem lehet kiszedni. Az előző verzióban tableteken már megszokott volt a több felhasználós mód, viszont most már ez telefonunkon is lehetséges, létrehozhatunk vendégfiókot, vagy más felhasználókat adhatunk hozzá. Ez akkor lehet hasznos, hogyha egy ismerősünknek, családtagunknak szeretnénk kölcsönadni a készülékünket, és nem szeretnénk, hogy ők buheráljanak a kedvenc alkalmazásainkba. És akkor most nézzük meg, mi változott a záróképernyőn. Egy könnyed suhintással balról a képernyő közepe felé elérhető a tárcsázó, és ugyanez jobbról pedig a kamera alkalmazás. Az értesítési sáv továbbra is elérhető a záróképernyőn. Viszont a widgetek teljesen eltűntek, legalábbis a fejlesztői kiadásban nem érhetőek el. Érdekesség, hogy az új rendszerben lehetőségünk van párosított Bluetooth vagy NFC-s eszközökkel feloldani a záróképernyőt. Ezt úgy kell elképzelni, hogy például én rendelkezek egy Pebble okosórával, és amennyiben ez rajtam van, akkor egyszerűen csak felhúzom a záróképernyőt, és már is használhatom a készüléket, viszont ha ez éppen nincs a közelemben, akkor csak PIN kód beírása után tudom használni teljesen a készüléket. Értesítések a záróképernyőn. Egy tapintással törölhetjük, vagy válaszolhatunk mondjuk e-mailjeinkre, vagy egyéb üzenetekre. Természetesen ez teljesen testre szabható. Veletek is előfordult már, hogy a világ legfontosabb dolgával szöszöltetek a telefonotokon, és egy váratlan hívás ezt mind megszakította? Ennek most már vége. Apróság, de a billentyűzet választó gomb lekerült az alsó sávban, így könnyebben és gyorsabban tudjuk változtatni azt. A híres androidos multitasking most még gyönyörűbb lett. Obama már 53 éves? Jó tudni. Kösz Google. És most nézzünk a motorháztető mögé. Lássuk a beállításokat. A szokásos beállításokat itt tudjuk eszközölni, illetve amiket bemutattam a videóban, újdonságokat itt tudjuk elérni és teljesen személyre szabni. De előtte Flappy Bird
à la Android. Ez nehezebb, mint az eredeti, hagyjuk. Kanyarodjunk vissza a beállításokhoz. Hát minden szebb lett, okosabb és flat. A számológép is megkapta az új dizájnt, most sokkal színesebb, játékosabb lett, mint korábban. Egyetlen dolgot sajnálok, hogy komolyabb számításokat még mindig nem tudunk vele végezni, de hát nem vagyunk egyformák. Egyszerűség, letisztultság a lényeg. Az óra alkalmazás is megújult, ugyan több funkció nem került bele, viszont az eddigieket továbbra is tudja, és sokkal, de sokkal szebb lett. Aki esetleg ezt nem tudja, az egészet Matías Duarte dobta össze nekünk, illetve csapata. Őt úgy kell elképzelni, mint az Apple Johnny Ive-ját. A nyáron bemutatott zenelejátszó most végre elérhető mindenki számára, és megkapta a teljes ráncfelvarrást, és tökéletesen illeszkedik a Material Design előírásaihoz. Mivel ez egy fejlesztői kiadás, jó pár alkalmazás még nem nyerte el végső formáját, de én úgy gondolom, egy hét használat után legalábbis, hogy abszolút alkalmas mindennapi használatra. Akik türelmetlenek és nem szeretnének november közepéig várni, mivel is akkor fog megjelenni nagy valószínűséggel a végleges rendszer, azok megtehetik egy feltétellel, hogy vagy Nexus 5, vagy pedig Nexus 7 Wi-Fi-s készülékkel kell rendelkezniük, és a leírásban megtalálható linken elolvashatják és feltelepíthetik már most ezt a rendszert kipróbálásra. Hát ennyi lett volna mára ez a videó, én köszönöm szépen, hogy megtekintetted, ha tetszett, akkor tetszikád, ha nagyon tetszett, akkor iratkozz fel, én Gábor voltam, sziasztok!